Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hungarian ebook before it's gone. Hi everybody, my name is Kristina. Welcome to the 2000 Core Hungarian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice and review what you've learned. Okay, let's get started. First is szén, coal, szén, szén, coal. Az országnak még mindig jelentős szénipara van. The country still has a large coal industry. Az országnak még mindig jelentős szénipara van. Gáz, gas, gáz, gáz, gas. Földgázt használunk a gyár fűtésére. We use natural gas to heat the factory. Földgázt használunk a gyár fűtésére. Textile, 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 textile. Textilgyár, textile factory. Textilgyár. Áram, electricity. Áram, áram, electricity. Spóroljunk az árammal, kapcsoljuk le a villanyt. Let's save electricity by turning off the power. Spóroljunk az árammal, kapcsoljuk le a villanyt. Bevitel, input. Bevitel, bevitel, input. Adatbevitel, data input. Adatbevitel. Halászat, fishing. Halászat, halászat, fishing. A halászat a világ egyik legveszélyesebb iparága. Fishing is one of the most dangerous industries in the world. A halászat a világ egyik legveszélyesebb iparága. Turizmus, tourism, turizmus, turizmus, tourism. Sok üdülőhely fő bevétele a turizmusból származik. Many resort destinations rely on tourism for most of their income. Sok üdülőhely fő bevétele a turizmusból származik. Export, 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 export. Az Egyesült Államok élelmiszeripari termékeket exportál a világ minden részére. The United States exports food products around the world. Az Egyesült Államok élelmiszeripari termékeket exportál a világ minden részére. Import, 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 import. Importáru, import goods. Importáru. Autó, automobile, autó, autó,
Automobile. Kétajtós autó. Two-door automobile. Kétajtós autó. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Hungarian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say coal? Szén. Szén. And how to say gas? Gáz. Gáz. What about textile? Textile. Textile. Do you remember how to say electricity? Áram. Áram. Let's try input. Bevitel. Bevitel. What about fishing? Halászat. Halászat. Now let's see if you remember how to say tourism. Turizmus. Turizmus. Another one. What about export? Export. Export. Do you remember how to say import? Import. Import. And finally, do you remember how to say automobile? Auto. Auto. Well done. See you next time. Viszontlátásra.